István öcsémhez. Hát, hogy mint vagytok otthon, Pistikám? Gondoltok-e úgy néha-néha rám? Mondjátok-e, ha estebéd után beszélgetéstek meghitt és vidám, mondjátok-e az est óráinál, hát a mi Sándorunk most mit csinál? És máskülönben, hogy van dolgotok? Tudom, sokat kell fáradoznotok, örök törődés, naptok, éjetek, csak hogy szűkecskén megélhessetek. Szegény atyánk! Ha ő úgy nem bízik az emberekben, jégre nem viszik. Mert ő becsületes lelkű, igaz? Azt gondolá, hogy minden ember az. És hitének áldozatja lett. Elveszte mindent, amit keresett. Szorgalmas élteverítékinek gyümölcseit most más emészti meg. Miért nem szeret úgy engem Istenem, hogy volna mód sorsán enyhítenem? Agnapjait a fáradástól én mi édes örömest fölmenteném. Ez fáj nekem csak. Nyugodt éltemet most egyedül ez keseríti meg. Tégy érte, amit tenni bír erőd. Légy jó fiú, és gyámolítsad őt. Vedd vállaidra félig terheit, és meglásd, öcsém, az Isten megsegít. S anyánkat, ezt az édes jó anyát, ó Pistikám, szeresd, tiszteld, imádd. Mi ő nekünk, azt el nem mondhatom. Mert nincs rá szó, nincsen rá fogalom. De megmutatná a nagy veszteség, ha elszólítná tőlünk őt az ég. Néhány sorral érd be most, öcsém. Én a vidámság hangját keresém, és akaratlan ilyen fekete lett gondolatjaimnak menete. S ha még tovább fonnám fonalat, szívem repedne a nagy kín alatt. Más levelem majd több lesz és vidám. Isten megáldjon, édes Pistikám.